Takashida, Kyrgyzstan. Саймадан жаңы премиум тарифы. Секундасына 300 мегабитке чейинки интернет. 220дан ашуун телевизиондук канал. Кинотеатрлар, Этномедиа, Премьер, Море ТВ, Старт, О кино. Айна болгону 1180 сомго. ТВ приставка акысыз. Эң сонун тариф. No, itt egy megnyert challenge, a CSZ megnyert ezzel a grúzán vezetést, a Georg idejét természetesen. A Georgia, nem mondjuk már az előző nevüket, ez az általános nemzetközi kérés. Véget ért a célszőnyege és a mérkőzés, amelynek a győztese a georgiai Konyaishvili. A meccs the winner is Georgi Konyaishvili, Georgia. Ismét egy magyar fiúnak szurkolható, nézzük a célszőnyeget. Győzsgól lesz. Még egy georgiai fiú, úgy látszik, hogy egy népestánossága jöttek. Tehát Geno Petrashvili, igen jó név. Elefele pedig a nagyon tehetséges Korcsok Milán, Magyarország. Évbe természetesen. A meccs the next match is 125 kilos on red, Geno Petriashvili, Georgia, Milan Korcsok, Hungary. Milán nem áll ki a mérkőzésre.
között, tehát ellenfél nélkül a georgiai fiú, aki olimpiai ezüst és bronzérmes, valamint 3-szoros világbajnok és 2-szeres Európa-bajnok. From that team, the winner is Geno Petriashvili, 3 times world champion, and Olympic silver and bronze medalist, 2 times European champion. A célszínűen súlycsoportot váltunk 70 kg-ról. Negyeddöntő mérkőzés lesz, pillósban lesz az iráni Mohamed Marzubakali, ellenfele pedig szintén egy georgiai fiú, Akak Kemeridze. On that team, the next match is 70 kilos. Moussa Amuzadakhaveli, Iran, and Akaki Kemeridze, Georgia. Nagy célszínűen a iráni fiú, Rahman Ahmadullah, világbajnok, 3-szoros Ázsia bajnok, és ellenfele a georgiai fiú, Európa-bajnok ezüstérmes. On that team, the next match is 97 kilos. Alisher Yankari, Kazakhstan, Ibrahim Chichi, Turkey. A vészszíneken egyetért a mérkőzésnek az a technikai tussal, a